Belarus várja a nukleáris fegyverek megérkezését, hogy felkészülhessen egy esetleges nyugati országokkal folytatott háborúra. Erről Alekszandr Lukasenka elnök beszélt a parlamenti képviselőknek. Felgyorsítottam a nukleáris fegyverek Belarusba szállításáról szóló tárgyalásokat Putyin elnökkel. Ezeket a fegyvereket a 90-es években garanciák mellett vonták ki országunkból. Ilyen ígéret volt, hogy nem hoznak szankciókat az oroszokkal szemben, nem gyakorolnak rájuk nyomást, és nem terveznek forradalmat ellenük. Ezek az országok azonban minden megállapodást megszegtek, mondta Lukasenka. A Szovjetunió felbomlása után közel 600 darab rövid és közepes hatótávolságú rakétát vontak ki Belarusból. Előtte az országban állomásozott egy 40 ezer főből álló különleges osztag is, mely a világ egyik legnagyobb nukleáris arzenáljának felügyeletéért felelt. Vladimir Putyin március 25-én jelentette be, hogy nukleáris fegyvereket küldene Belarusba.